Úgy tűnik, hogy a nikotin rabjai már nem csak a középületekből szorultak ki, már az utcán, közterületeken sem mindenütt hódolhatnak szenvedélyüknek. Több nagyváros önkormányzata a közterületi dohányzást megtiltó rendeletet hozott. A legtöbb helyen a játszótereket védik így az önkormányzatok, de Szegeden például több közintézmény előtt és a fedett busz megállókban is tilos lesz dohányozni június 1-től. A második kerületben április 1-től már nem csak figyelmeztetik a játszótereken füstölgőket, akár 30 ezer forintra is büntetik a szabálysértőket. A második kerületi önkormányzat elsősorban a gyermekek védelme érdekében a megelőzésért hozta ezt a rendeletet, hogy ne mutassanak rossz példát a szülők, felnőttek, fiatalok a kiskorúaknak. Budapesten harmadik önkormányzatként hoztuk meg ezt a rendeletet. Egyébként ugyanaznap, amikor a fővárosi önkormányzat is meghozta a fővárosi önkormányzat játszóterére. A második kerületi önkormányzat 13 játszóterén vezetjük be ezt a rendeletet, a dohányzást tiltó rendeletet. A Magyar Dohányipari Szövetség elnöke azt mondja, hogy a korábban a zárt közterületen történő dohányzásra hozott törvény nyomán egyetértés és béke honol dohányos és nem dohányos között. Úgy gondolja, hogy a játszótéri dohányzásra hozott rendelet is elfogadható. Ezek a szabályozások, amelyek a játszótéri dohányzást korlátozzák, és azt, hogy a gyerekek jelenlétében, környezetében ne dohányozzunk és ne szemeteljünk. Úgy ezekkel a szabályozásokkal, mint felelős ipar egyetértünk és támogatjuk, és azt ajánljuk, hogy a fogyasztóink is tartsák be. Magyarország lakosainak egyharmada különböző gyakorisággal dohányzik. A cigizést tiltó rendeleteket így ki a saját érdekeit szem előtt tartva fogadja. Mi szólsz hozzá, hogy több közterületen betiltották a dohányzást? Szerintem ez nagyon helyes. A dohányzás az mindenkinek a magánügye, és mondjuk aki nem dohányzik, az biztos, hogy nagyon zavarja. Mit szólsz hozzá, hogy a dohányzást betiltották több közterületen? Szerintem nagyon helyes. Játszótereken például mindenképpen meg kéne tiltani. Egészségügyi szempontból meg tudom érteni ezt a döntéshozatát, de amúgy szerintem nem szeretem hangoztatni a manapság nagyon divatos emberi jogokat, de ez tényleg szerintem az ember jogainak valamiféle eltiprása gyakorlatilag. Noha a rendelet jogelméletileg helytálló, mégis lehetnek buktatói, ha ugyanis az önkormányzati rendelet ellentétes bármely magasabb szintű jogszabállyal, akkor azon lehet fogást találni. Ha a nem dohányzók védelméről szóló törvény rendelkezéseit vesszük végig, és ne talántan az önkormányzat rendelete ebben a vonatkozásban túlterjeszkedik a nem dohányzók védelméről szóló törvényben foglalt korlátokon, fölvetődhet a kérdés, hogy az önkormányzat szabálysértésre vonatkozó rendelet, ami egyébként rendben van jogforrástanilag, mégis tartalmát tekintve, ha ellenkezik a törvény rendelkezései, tehát azon túlhaladottan is szankciókat állapít meg, az vajon belefér-e az alkotmányos jogrendszerbe? Amennyiben valaki kifogást emel, akkor a kérdésben a végső szót az alkotmánybíróság mondhatja ki. Egy dolgot azonban érdemes szem előtt tartani, a dohányzás tiltására hozott önkormányzati rendeletek megegyeznek az Európai Unió törekvéseivel is.